Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánról, túlról résztvevőket. Én Comfenesz vagyok, mi vagyunk a PPA egyik 8-as szintű házaspárja. Én Horváth Veronika vagyok, én is szeretettel köszöntöm Önöket. Nagyon örülök, hogy megtiszteltek bennünket jelenlétükkel. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, hiszen itt mindenki tegezi egymás kortól nemtől függetlenül. Lévényben élünk, párommal, férjemmel, két gyönyörű szép lányunk van. Hát egy családi házban élünk, és PPA-nak köszönhetően boldogan, egyre boldogabb életet élünk. Csang Ferenc vagyok, a családi helyzetem egyre boldogabb párkapcsolatban. PPA előtti foglalkozásom, gépészmérnöknek tanultam, vállalkozóként, egyébként mára már csak a PPA tanulói csapatszervezése a fő tevékenységem. A mai képzésünket a legnagyobb tudása és tapasztalatú mesterkócs és boldogságspecialista, szervezetünk alapító és vezetője fogja tartani. Mesterünk 37 éve foglalkozik emberekkel, 33 éve van saját szervezés csapata, és 31 éve hozza létre a PPA közösséget. Nagyon érdemes odafigyelni arra, amit mond, és tanításaira, ugyanis a jövővel kapcsolatban, amit mond, azok mindig úgy szoktak bekövetkezni. Az előadónk egy olyan mester, akinek a tudása, képességei és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi itt a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy miben egyedülálló, még a mi mesterünk, arra jutunk, hogy az egyetlen személy, akinek a vezetésével négy különböző területen lett piacvezető a szervezet, és azokból kettő teljesen ellentétes indítatású tevékenység volt, és mindenhol kiváló teljesítményre tudott nyújtani. Mesterünk az egyetlen tanító a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Élő emberként ő az, aki az élet és emberismeret továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Egyedülállóan közvetlenül égi forrásból tanítja az embereket. Neki van a legrészletesebb információja a bolygó szinten 2035-re létrejövő elnyomásmentes szeretett korszakról, az aranykorról. Mesterünk életküldetése az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni együtt azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Szeretném most megkérni, hogy jöjjen és tartsa meg a mai képzésünket. Mesterünk, szervezetünk alapítója és vezetője, Szedlacsik Miklós, mesterkócs. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Mi baj van ebben a jelenlegi világban? Rossz hangulat. Rossz hangulat a közemben. Tudatlanság. És ha végig gondoljátok, ugye mondjuk évtizedekkel ezelőtt volt jobb a világ, vagy most? Mikor volt jobb? Ki az, aki úgy látja, hogy régen jobb volt a világ? Oké, köszönöm szépen. Tehát van egy romlás, nem? Tehát egy ilyen fokozatos, vagy ilyen hirtelen történő romlás is volt itt a Covid környékén, ha megnézitek, vagy itt a háború környékén. Tehát milyen lesz akkor a világunk, hogyha ez így halad tovább? Jó, lehet, hogy azt mondják az idősek, hogy hol leszek én már akkor? Jó, de a gyerekeid, unokáid, azok lesznek? Nem? És ki az, aki azt látja, hogy valahogy, mintha ez a romlás, ez gyorsulna? Ezt tegye fel a kezét. Oké. Okay. Tehát ez tényleg így van, hogy gyorsul a romlás. És hát milyen világunk lesz? Hát gondoljátok végig. Mi lesz a gyerekekkel, unokákkal, hogy ez így tovább folytatódik. Mi lesz veletek, akik még mondjuk sokáig, még évtizedekig akartok élni? Mi lesz veletek? Velünk.
Tehát hova fajul ez az egész? Gondoljátok végig, hova fajul ez az egész? Milyen világ lesz ebből? De az a baj, hogy azon nem gondolkodtak az emberek még, hogy miért jutottunk ide. Hát vajon miért jutottunk ide? Gondolkodjunk el rajta. Hát azért jutottunk ide, mert a hatalomban egyre több olyan vezető van, egyre több olyan ember van, aki ugye vezető pozícióba kerül, aki nem az emberekért van. Nem azon ügyködik, hogy az embereknek jobb legyen, hanem mintha azon ügyködne, hogy esetleg neki jobb legyen, nem? Vagy esetleg még a családjának is jobb legyen, vagy netántán még egyes rokonainak is jobb legyen, nem? De nem azon dolgoznak, hogy jobb legyen az emberiségnek. Nem? Én ezelőtt 25 évvel már tanultam azt, hogyha a hatalomban egyre több olyan ember, a hatalomban egyre több olyan ember kerül, aki nem szociális. Mit jelent az, hogy szociális? Hát, hogy nem csak a saját érdekét nézi, és vannak érzései másokkal kapcsolatban. Tehát milyen érzése például olyan, hogy ha helytelenül cselekszik, akkor megbánja. Például olyan érzés, hogyha ha valakinek valami baja van, akkor esetleg sajnálja, vagy együtt érez vele, stb. Stb. Jó, tehát vannak ilyen fajta érzései. És vannak olyan emberek, akikből hát kiölődött, tehát kihúnyt ezek az érzések. Tehát nincs bennük együttérzés, nincs bennük sajnálat, nincs bennük részvét. Jó, tehát ezek az érzések nincsenek. Tehát kihúnytak ezek az érzések. Nyilván ezt kiölték belőlük ezeket az érzéseket. És ezeket hívjuk elnyomóknak. És ugye én azt tanultam anno annak idején, hogy az ilyen emberek kerülnek hatalomra, na akkor lesz nagyon rossz világ. És hogyha egyre több ember, ilyen ember, ilyen elnyomó kerül a hatalomba, nem csak a legfelsőbb hatalomba, hanem mindenhova. Tehát ott, ahol vezetői pozíciót töltenek be, például egy vállalat élén, egy falu élén, vagy egy város élén, vagy ilyen alkalmazottak kerülnek be, mit tudom én, olyan helyekre, hivatalokba, ahol az emberek ügyeit intézik, akkor az embereknek egyre rosszabb és rosszabb lesz. Ezt tanultam. És tényleg azt látni, hogy a hatalomban egyre jobban olyan emberek kerülnek bele, akik ilyen elnyomók, akikből hiányoznak ezek a sajnálat, együttérzés, ezek az érzések nincsenek meg bennük. És képzeljétek el, azt is tanultam, már akkor, és azóta ezekről én meg is győződtem, hiszen én azért már 87 óta emberekkel foglalkozom, meggyőződtem arról, hogy ezek tényleg így vannak. Tehát azt is tapasztaltam, hogy tényleg egyre többen kerülnek be a hatalomra. És azt is tanultam annak idején, hogy minden ötödik ember a bolygón ilyen. Hogy hiányoznak belőlük ezek az érzések. Érted? Minden ötödik ember. Körülvesznek bennünk az ilyen emberek. Tehát nem csak a hatalomban vannak ilyen emberek, hanem a saját életünkben ott vannak azok az emberek, akikből hiányoznak ezek az érzések, hogy sajnálat, együttérzés, részvét. Érted? Hiányoznak. És az a baj, hogyha ezek bekerülnek a hatalomba, akkor a szociális embereknek, úgy hívják a többit,
azoknak nagyon rossz világuk lesz, és egyre rosszabb világuk lesz. Sőt, nekik van egy olyan, az elnyomóknak van egy olyan kényszerképzetük, hogyha az emberek körülöttük boldogulnak, akkor az nekik rossz. Érted? És ezért csinálják azt, hogy ne boldoguljanak az emberek, hanem boldogtalanok lennének, legyenek. Érted? Ezért csinálják, hogy boldogtalanok legyenek az emberek, és egyre inkább elérik, hogy boldogtalanok legyenek az emberek. És mivel az emberek, a jó emberek, tehát a 80%, a bolygó 80%-a, az emberiség 80%-a erről nem tud, hogy ilyen emberek működnek, és milyen hatás várhatok tőlük. Ezért igazából nem csinálnak semmit. Tehát a jó emberek nem csinálnak semmit. Tehát a jó emberek nem tesznek azért semmit, hogy a világunk jobb felé haladjon, jobb irány felé haladjon. Hagyják, hogy rossz irányba haladjon a világ. És ennek tudod, mi lesz a következménye? Hogy az elnyomók képesek arra, hogy kipusztítsák az emberiséget. Érted? Hitler ilyen elnyomó volt. Sztálin ilyen elnyomó volt. Az összes ilyen népírtó az elnyomó. A börtönökben a börtönőrök elnyomók. Oké? Okay? Mind. Egy börtönigazgató azért lesz börtönigazgató, mert elnyomó. Érted? Azok, akik, mit tudom én, olyan rendőrök lesznek, ahol gyepálják az embereket, ütik-verik. Miért? Mert nem fogadnak nekik szót. Ilyen tekkesek, meg ilyenek. Mind elnyomó. Érted? Nem aki ott ül az irodába, az nem biztos, hogy elnyomó. De azok, akik például elmegy katonának és gyilkolja az ellenséget, elnyomó. Érted? Egy szociális ember nem megy el gyilkolni. Mondod végig. Egy szociális ember nem megy el verni embereket, ha nem fogadnak szót. Hányszor hallottál, láttál olyat, hogy valaki verte a gyerekét, rendszeresen ütötte, verte, vagy a családját, beleértve a feleségét is. Ilyen elnyomók ezek az emberek. Elnyomók. Egy szociális ember az nem ütver, érted? Tehát körülöttünk is ugyanúgy ott vannak az elnyomók. Csak az a baj, hogyha az elnyomók bekerülnek a hatalomba. Bekerült Hitler a hatalomba, lehet belőle egy világháború. Érted? Bekerült Sztálin a hatalomba, és egy csomó oroszok millióit gyilkolta meg. Ő saját maga gyilkoltatta meg. Érted? Oroszok millióit. De nem csak ő volt elnyomó, elnyomó volt Napóleon. Napóleon is elnyomó volt. Elnyomó volt Rákosi. Oké? Okay. Mind elnyomó volt. Elnyomó volt Szálasi. Oké? Okay. Ezek mind elnyomó voltak. És lásd példaként, hogyha az elnyomók bekerülnek hatalomba, ilyen történések lesznek. Az összes diktátor az elnyomó volt a történelemben. Az összes. Például, itt van a római birodalomba. Ugye Néró. Minden véreskező diktátor, minden véreskező ember elnyomó volt. Érted? És azért lehettek elnyomók, mert a szociális emberek hagyták. Érted? Hagyták. Tehát egy olyan világunk van, ahol még gerjesztik is azt, hogy rosszul érez magad. Vagy az nem gerjesztés, hogy legalább
20-szor annyi, vagy minimum 10-szer annyi rossz hír van a médiában, mint jó hír. Miért a világban nincs jó hír? Nagy azt mondják, hogy nincs jó hír. Szóval csak rossz hír van. Hát miért mindig rossz hírt kell találni a médiában? Miért nem lehet jó híreket? Hát azért, mert azok is elnyomók, akik azokat felteszik, azokat a rossz híreket. Érted? És ráadásul azt is csinálják, hogy kiszínezik, hogy még rosszabb legyen az a hír. Hozzátesznek valótlanságokat, hogy még rosszabb legyen a hír. Ha meghalt 5 ember, akkor azt mondják, hogy meghalt több tucat. Érted? És egy ilyen világunk van, és egy ilyen világ felé haladunk, egyre rosszabb. Tehát van egy olyan terve ezeknek az embereknek, hogy legyen diktatúra ismét. Érted? A diktatúra az azt jelenti, hogy totális elnyomás. Vagy nem a diktatúrába felé haladunk, mikor telerakják a világot kamerával, mindent és mindenkit, meg kell figyelni azzal a címszóval, hogy kiszűrjék a bűnözőket. De hát a társadalom már egy része nem bűnöző. Miért kell megfigyelni a szociális embereket? Miért kell mindenkitől új lenyomatot venni? Hát az azt jelenti, hogy ha mindenkitől új lenyomatot kell venni, most ment el? Az én nem tudok csinálni, hogy most ment el. Gyenge a vétel. Lekapcsolódtatok a netről? Jó. Tehát miért kell például a szociális emberektől új lenyomatot venni? Miért? Hát azért, mert mindenkiről feltételezik az elnyomók, mindenkiről feltételezik, hogy ellenségük. Érted? Mindenkiről. Azért. Tehát az elnyomók, azok úgy működnek, hogy mindenkinek rosszat akarnak. Hogy nekik jó legyen. Érted? És tudod, az a baj, hogy az embereknél elérték a tudatlanságot. Hogy az emberek belefásuljanak a saját életükbe. Érted? Elérték. Tehát, ha megnézed, nagyon sok fásult emberrel találkozol. Tehát ezt sikerült már elérni. Hogy az emberek nem foglalkozzanak igazából semmi pozitív dologgal, hanem foglalkozzanak a rossz hírekkel, beszélgessék meg a rossz híreket. Attól még rosszabbul lesznek. És így elérik azt, hogy egy ember, akinek rossz a hangulata, annak nem lesz kedve, főleg nem csak kedve nem lesz, hanem egy ember rossz hangulatú, akkor nem érdeklik a rossz hangulatú embereket a jó hírek. Nem érdeklik a rossz hangulatú embereket, a rossz hírek érdeklik. Mondjak példát? Tele volt a média a Covid idő alatt azzal, hogy oltasd be magad. Sokkal, de sokkal kevesebb helyen találkozhattál olyannal, hogy nehogy beoltasd magad. Sőt, a média tiltotta azokat az információkat, hogy nehogy beoltasd magad. Oké? Okay? Ezáltal, ugye, de voltak ilyen információk, akik azzal foglalkoztak, mint például mi, én is, meg mi is, hogy nehogy beoltasd magad. Miért ne oltasd be magad? Hát nagyon egyszerű,
Hát ha senki nem tudja, hogy mit tartalmaz, azért az embernek legyen már annyi esze, hogy ne oltassa magát be olyannal, amiről senki nem tudja, hogy mit tartalmaz, még azok se, akik az oltást adták. Érted? Hát ez tök logikus, hogy az ember például nem eszed meg a szart, nem? Mert tudod, hogy mi a tartalma. De azt se eszed meg, aminek nem tudod, mi a tartalma. Érted? Akkor eszed meg, ha tudod, mi a tartalma, nem? Tehát azt mondják neked, hogy hú, ez ilyen-olyan kaja, életedben nem hallottál róla, fogalmad nincs, hogy mit tartalmaz, azt mondják, hogy ó, hát ez finom, először mit fogsz csinálni? Hát talán megkóstolod, nem? Hát de könyörgöm, az oltást, nál mi volt ott az információ? Mi volt az, hogy meg tudták mondani? Azt mondták, hogy ha annak lesz negatív következménye, semmilyen felelősséget nem vállalnak. Tehát tudták, hogy lesz negatív következménye. Mert ha nem lett volna negatív következménye, akkor azt mondták, hogy vállaljuk a negatív következményeket. Érted? Tehát tudták, hogy lesz negatív következménye. Hát ez olyan, mint egy autónál a garancia. Ha egy autó jó, akkor a gyártó garanciát vállal érte. És ha az nagyon jó, akkor sok év garanciát vállal érte. Oké? Ha az az autó nagyon rossz, akkor ki vállal érte garanciát? Senki. Hát könyörgöm, ki vállalt garanciát az oltásért? Senki. Akkor az jó lehetett? Hát ha valaki nem vállal valamiért garanciát, az nem jó, az rossz. Könyörgöm. Oké? Okay. És ugyanúgy lesz majd a jövőben is, az egyéb dolgokban nincs hozzászólásra lehetőség. Jó? És az egyéb esetekben is ugyanez van. Érted? Azok az emberek, akik hagyják, hogy a tudatlanságuk révén azt csináljanak velük, mit akarnak, azok soha nem lesznek boldogok. Tehát az embereknél afelé haladunk, hogy egyre tudatlanabbak legyenek az emberek. És azáltal, hogyha az ember tudatlan, akkor azt lehet vele csinálni, amit akarnak. Amit akarnak vele csinálni. A tudatlan emberek, azok olyan, mint egy massza, érted? Lehet gyúrni. Szó szerint. És azt gyúrnak belőle, amit akarnak a masszából. Tehát egy, és ennek csak az a lényege, hogy minél tudatlanabb az ember, annál jobban azt lehet csinálni, amit akarnak vele, és ha egy emberrel azt csinálnak, amit akarnak, az nem lesz boldog. Tehát mondok példát, jó? Volt nekem egy nagyapám, akivel együtt éltünk. Ugye én három generációs családban nőttem föl, annak idején. És nekem olyan volt a nagyapám, hogy egy ilyen nagyon vicces ember, szeretett viccelni. Hát ilyen jó humorú öreg volt. És az egész életében egy jókedvű, jókedélyű, jóhumorú ember volt. 80, mondom, 6 vagy 7 éves volt, mikor meghalt. És az utolsó, tehát nekem van arról hangfelvételem, májusban halt meg, februári hangfelvétel, ezt tudjátok mikor volt? 74-ben. Tehát 74-ben már volt magnóm, apujék vettek nekem a szüleim. Tehát 13 évesen. És hangfelvétel volt,
még februárban róla, hogy ő viccet mesél, érted? Történetet mesél, viccesen, inkább úgy mondanám. Érted? És májusban meghalt, vége egy gyengülésben, ahogy ezt akkor ugye meghaltak az emberek. És amíg én ismertem őt, neki nem romlott a hangulata. Csak abban a február és május közti időszakban. Tehát gyakorlatilag mondjuk olyan márciustól kezdett el leromlani a hangulata, és májusban meg is halt. Érted? Tehát egy jókedélyű, jó humorú ember volt egész életében, pedig el volt lőve az egyik lába. Ami azt jelenti, illetve mind a kettő, mind a két lába, két golyó volt, mert ő harcolt az első világháborúban, a másodikban is, és ezáltal csak így bottal, így körülbelül ilyen tempóban tudott menni. Annyit tudott naponta megcsinálni, hogy kicsoszogott az 150 méterre lévő utca végére, meg visszacsoszogott. Már ennyit tudott menni, max. Ezt most azért mondom, hogy ennek ellenére jó hangulatú volt, képzeld el. Tehát ő a második világháborútól a lábát hát nagyon nehezen használta. Érted? Mert ott kapott két golyót egyik lábába, meg a másik lábába. És ezt példaként mondom, hogy ránéztem, és ő mindig mosolygott. Érted? És belenézett az ember szemébe. Most hol látsz ilyen öregeket? Hol? Hol látsz ilyen öregeket? És nem 60-70 éves volt, hanem 80 fölött jócskán. Érted? Tehát miért? Mert az időtájt, 70-es években sokkal jobb hangulatúak voltak általánosan az emberek, mint most. 60-as években sokkal jobb hangulatúak voltak, mint manapság. És ha egy ember jó hangulatú, akkor nyitott. Érted? Érdeklődő. Rendszeresen olvasott, 80 fölött is. Rengeteget játszottam vele. Sakkoztunk. Kártyáztunk. Szóval ő tanított meg igazából kártyázni és sakkozni is. Tehát ezt példaként mondom csak. És akkor ilyenek voltak az emberek. A másik nagyapám hasonlókorú volt. Ugyanez volt, csak az Lenvidéken. Azzal nyilván kevesebbet találkoztam. Például tudod, hogy halt meg? Ő is vagy 87 éves korában halt meg. Azért keverem a kettőt, mert majdnem egy időben haltak meg. Mármint úgy értve, hogy egy korban. A Pesti volt az idősebb. Mert ő ugye a másik nagyapám az 80-ban halt meg. Úgy halt meg, hogy jött haza bottal, mert már botta közlekedett. Honnan jött? Kártyapartin volt. Kártyapartin. Onnan jött haza, és lehet, hogy egy kicsit többet ivott, és megbottolhatott, beleesett az árokba, ahol ugye ki volt betonozva az oldala az ároknak. És beverte a fejét, és utána egy olyan 10 napon belül meghalt. Tehát, de így halt meg, érted? Tehát 80-valahány évesen ment rendszeresen a körülbelül 600 méterre lévő lányához minden este tévézni, kivétel akkor, mikor este kártyapartira ment. Érted? Tehát így működtek az emberek. Összeültek a családok, beszélgettek, jó hangulatúak voltak. Nem erről szól a mai világunk. Érted? Az emberek ezáltal, hogy nem jó hangulatúak, nem érdeklődők. Nem nyitottak. Nem fejlődőképesek,
Mert a fejlődés képességhez kell a nyitottság, kell a jó hangulat. Miért kellene fejlődni? Gondold végig. Azért született az ember ide. Tehát szerinted miért született ide az ember? Tehát végig gondolta bárki is már, aki még nem tanul itt, hogy miért született. És akkor azt mondanák az emberek, hát azért, mert anyu meg apu összedugta az, ami a van. És akkor valaki szerelemgyerek lett, valaki nem szerelemgyerek, hát azért születtél. És akkor nem gondolkoztál el azon, hogy ma is összedugják azt a fiatalok, akik még gyereket akarnak, azok az, ami van, és mégse lesz gyerek. Sok családban nincs gyerek. Pedig akarnak. Régen is volt olyan, akinek nem lehet egy gyereke, de nem olyan mennyiségben, mint manapság. Egyre több olyan férfi vagy nő van, akinek nem lehet gyereke. Érted? Nem gondolkoztál azon, hogy miért? Hogy van az, hogy egyiknek lehet gyereke, a másiknak nem lehet? De az állatoknál nincs ilyen, nem vetted észre? A macskáknak van kölykük, a kutyáknak van kölykük, nincs olyan, hogy az egyik kutyának van kölyke, a másiknak meg nem lehet. Nincs ilyen. Hát akkor van, hogyha kiherélik, vagy kimiskárolják, érted, a macskát. Tehát nincs ilyen. De az embernél van olyan, hogy van az, hogy az egyiknek van gyereke, a másiknak nincs gyereke. És már mondhatjuk azt, hogy 10 családból legalább 2-3-nak már nincs gyereke, érted? Nem azért, mert nem akarnak, mert nem tud lenni. Érted? De vajon miért? Hát, hogyha azért születtünk, hogy együnk, ígyunk, gyerekeket csináljunk, hát akkor mindenkinek kéne lenni, nem gondolkoztál még rajta? Ugyanúgy, mint az állatnál, az állat ezért van, hogy egyen, igyon, szaporodjon. Hát az ember is ezért van, hogy egyen, igyon, szaporodjon, akkor mindenkinek kellene szaporodni, nem? Hát akkor valami furaság van itt az emberekkel kapcsolatban, akkor nem lehet, hogy mi nem ezért születtünk? Oké, akkor lehet azt mondani, hát biztos azért születtünk, hogy jókat pihengessünk. Mondjuk egy jacuzziba, egy wellness központba, akárhol. Lehet, hogy ezért születtünk, nem? Ezért született az ember? Hát ott kezdődik, hogy nem azért születtünk, hogy boldogak legyünk, nem? Hát még boldog állatot olyan értelemben, mint az ember tud boldog lenni, olyan értelemben boldog állatot még nem láttál. Bár lehet, hogyha láttál, akkor nagy baj van, mert az állatod az boldogabb, mint te vagy. Az nagy baj. Tehát nem, és nem kellene azért valamit tenni, hogy az ember boldog legyen. De hogy lehet boldog, ha közben hagyja, hogy elnyomják? Hogy? Hát gondold végig, az elnyomók 20%-a, az emberiség 20%-a, és elnyomja a 80%-ot. Miért? Mert a 80% hagyja. És hol tudják legjobban elnyomni? Hát, hogyha olyan életre kényszerítik az elnyomók az elnyomottakat, hogy ne tudják magukat eltartani. Érted? Hogy? Szükség legyen arra, hogy valaki segítsen neki abban, hogy ő eltartassa magát. És ezt úgy hívják, hogy munkáltató. Úgy hívják, hogy munkáltató. Tehát elérték az embereknél, hogy az embernek
szüksége legyen más személyre, személyekre, akik segítenek abban, hogy eltartsd magadat. Mondom még egyszer, ezt úgy hívják, hogy munkáltató. Hát az ember olyan tök hülye, hogy szüksége van, kell, hogy legyen valakire vagy valakikre, hogy el tudja magát tartani. Akkor ez olyan, mint az a növény, amit kifejlesztettek, ilyen főleg génmódosítással, hogy mit tudom én, milyen szuper növényt, gyümölcsöt fejleszten ki, érted? Legyen valami szuper gyümölcse, de ha nem gondoskodik róla az ember, akkor gyakorlatilag életképtelen. Tehát olyan, mintha az ember ilyen szupergénmódosított lenne, mint a növény, érted? Amely már maga nem tud megélni. Vagy mondok más példát. Mint például a kutya. Hát ott van a kutya, háziasították. Ha lehet, hogy mit tudom én, van egy kutyád, és szabadon engednéd, lehet, hogy elpusztulna. Nem biztos, de lehet. Mert szüksége van az ember gondoskodására. De az embereknek is szükségük van, hogy valaki kívülről gondoskodjon róluk. Azzal, hogy munkát ad neki. Röhely, gondold végig. Röhely, hogy hova jutott az emberiség, mikor régebben megnézzük, visszamegyünk a második világháború elé Magyarországon, az emberek 80%-a az a mai értelembe vett vállalkozó volt. Vagy saját földje volt, vagy saját állatai voltak, vagy ennek a keveréke, vagy volt saját vállalkozása, saját üzlete. Nekem a két nagyszülőm, nagyszüleim pont így voltak. Az egyiknek növénye, tehát földje volt és állatai voltak, a másiknak meg Schuster műhelye volt. Oké? Okay. És cipész volt. Nem alkalmazottként volt cipész, hanem vállalkozóként. És ha megnézed, ha visszagondolnád, hogy vajon a szüleid, nagyszüleid, dédszüleid mit csináltak a háborút előtt, akkor rájönnél, hogy többségében lehet, hogy te is ugyanúgy vagy, hogy mind a két ősöd, ugye, ami a szülőktől lefelé megy, vagy fölfele, mindegy. Az mind vállalkozó volt. Mert manapság úgy van, hogy az emberek körülbelül 20%-a vállalkozó, 80%-a alkalmazott. Régen meg fordítva volt, körülbelül 20% volt szolga, alkalmazott, és 80% meg vállalkozó. Miért? Mert az emberekkel sikerült elhitetni azt, hogy bőven elég az a tudás az életedben, amit tanultál az első 25 évedben. Nézzük meg, mondjuk, én azt mondja, hogy 91-ben kezdtem el tanulni, és 91 óta folyamatosan tanulok. Oké? Nem általános iskolai tanulmányokat, nem középiskolai tanulmányokat, nem egyetemi tanulmányokat, jó? 91-től, hanem milyen tanulmányokat? Élet és emberismeretet. 91-től számolt ki hány éve? 33. Mondjuk te, az elmúlt 33 évben mennyit tanultál? Szó szerint. Én folyamatosan 33 éve. Te vajon mennyit? Hát a legtöbb ember néz körül, befejezte a tanulmányait legkésőbb 25 éves korában. Miért? Azért, mert elég volt az a tanulmány.
Az iskolákba mennyi ember és életismeretet tanítottak? Hagyományos iskolába. Mennyit tanítottak ezen a területen? Ezeken a területeken? Mindjárt mutatom. Hoppá, itt van. Hogy hogyan bánjál önmagaddal? Hogyan bánjál a pároddal, a szüleiddel, a gyerekeddel, másokkal, a munkáddal, a pénzzel, a környezeteddel, a hatóságokkal, az Isteneddel? Tanítottak ilyeneket az iskolákban? Gondold végig. Mit tudom én, mi nekünk van olyan rendezvényünk, ahol ott van 400-500 ember. Megkérdezem tőlük, ez havonta egyszer van, megkérdezem tőlük, hogy ki az, aki elvált, és fölteszi a többség a kezét. Biztos jól tudtak a párjukkal bánni. Tuti. Mert biztos tanulták a jó párkapcsolatot az általános iskolába. Hát nem. Mert ha tanultak volna ilyeneket, akkor kicsit más lett volna. Hát eleve, gondoljátok végig, hogy létezik olyan, hogy fogom, megnézem két embernek a születési dátumát, és megmondom 5 percen belül, hogy összepasszolnak-e. Mondom, 5 percen belül megmondom. És ezt tanítom is az itt tanulóknak. Érted? Hogy kell ezt csinálni? És az azt jelenti, hogy gyönyörűen lehet látni, hogy fognak kijönni egymással. A születési dátumokból. Hogy két ember nagyon jól ki fog jönni egymással, kevésbé jól fog kijönni egymással, nagyon nehezen fog kijönni egymással, vagy sehogy nem fog kijönni egymással. Ezt meg tudom mondani 5 percen belül, érted? Lehet, hogy 10. Tehát, vagy nézzünk egy másik dolgot. Ugyanúgy, ott van a születési dátum. Mindenkinek benne van, hogy mi a fenét keres itt a Földön. Tényleg. Milyen gyerekkora lesz, megszületik egy baba, meg tudjuk mondani, hogy milyen gyerekkora lesz. Úgyhogy nem is ismerjük a szüleit. Meg tudjuk abból, ha megszületik a baba, hogy milyen élete lesz mondani. Meg tudjuk mondani azt, hogy mi lesz a küldetése, milyen szakma lenne a legjobb neki. Érted? Ja, akkor biztos, ezen a Földön, hát azért születtünk, mert együnk, ígyunk, szórakozzunk, gyerekünk legyen. Hogy, mikor ott van, meg lehet mondani születési dátumból. Sőt, előre meg lehet mondani, hogyha még meg se született a gyerek, hogyha ezen a napon születik, akkor ilyen lesz, ha azon a napon születik, olyan lesz. Érted? És képzeld el, ez nem 8 év tanulmány, hanem mondjuk pár hónap. Érted? Pár hónap tanulmánnyal ilyeneket lehet tudni. Hát vajon nem fontosabb tudás lenne, mint hogy az ember nem tud? Vagy ott van önmagaddal való bánásmódnak. Ugye el vannak az emberek. Tudod, mi boldogítja az ember? A sikerélmény. Ha sikerélménye van.
Minél sűrűbben van sikerélményed, annál jobban érzed magad, vagy nem? Milyen sikerélményeid voltak, akik nem tanulnak itt, azoktól kérdezem. Milyen sikerélményeid voltak mondjuk az elmúlt egy évben? Nekem rendszeresen vannak sikerélményeim. Érted? 87-ben kezdtem el úgy dolgozni, hogy volt főfoglalkozásom, és volt, lett vállalkozásom. Majd 93-ban feladtam a főfoglalkozásomat, alkalmazotti főfoglalkozás természetesen. Tehát 93-ig, 80-tól 93-ig voltam alkalmazott. De abból 87-ben már úgy, hogy volt melléktevékenységem, de melléktevékenységként vállalkozásom. Másodtevékenységként inkább úgy mondanám. És 93-ban feladtam a fő tevékenységem, tehát az alkalmazotti létet, és 93-tól ugye nem vállalkozó vagyok, hanem akkor alapítottam az első cégemet. No, ezt most miért mondom? Azért, mert 93-ban én úgy lettem cégtulajdonos, hogy azt mondtam, hogy soha többet nem leszek senkinek az alkalmazottja. Pedig képzeljétek el, 84-től nem egy idegen alkalmazottja voltam, hanem apám alkalmazottja. Érted? Mégis ezt mondtam. Pedig az apám, mint főnököm, jobb volt, mint előtte bármelyik főnök. Érted? Szóval, tudod, mit mondtam még? Amikor elkezdtem vállalkozni, és onnantól kezdve a vállalkozási jövedelem az már több lett, mint az alkalmazotti jövedelem, pedig még az alkalmazottit nem adtam föl. Hogy most már értem, hogy miért szokták azt mondani, hogy aki dolgozik, nem ér rá pénzt keresni. Mert addig kézzel kerestem a pénzt. Onnantól, 87-től a vállalkozásban, fejemmel kezdtem el keresni a pénzt. Ésszel. És onnantól kiderült, hogy ésszel többet lehet keresni, mint kézzel. Oké? És én 93-tól csak kézzel keresek pénzt. Nem, ésszel. És kézzel nem keresek pénzt. Tehát nekem 93-tól nincs olyan jövedelmem, nejemnek se, hogy kézzel kellett érte dolgozni. Érted? Nincsen. Jó? Tehát ezt azért mondom, hogy tiszta és világos legyen. Tehát ahhoz, hogy az ember jól boldoguljon az életbe, ne tudják megvezetni, ne tudják a hülyeségre rá beszélni. Én tudom, hogy azok az emberek, akik beoltatták magukat, azokat, ha jó nagy egójuk van, akkor nagyon sérül az az egó, mikor azt mondom, hogy hülyeséget csináltál, mikor beoltattad magadat. Jó, én tudom ezt, és tudom, hogy a hölgynek se tetszett volna, mert ha megkérdeztem volna, tudja, hogy azt mondta volna, hogy beoltotta magát. Az hol biztos, hogy beoltatta magát. Jó? Tehát lényeg az, hogy az ember a saját életének az irányítását, az embernek a saját életének az irányítását, azt a saját kezébe kellene tudni tartani. Nem másoktól kellene függnöd. Érted? El kellene kezdeni leszakadni a függőségről, érted?
És gondold végig, azért tudnak működni az elnyomók, mert a szociális emberek szolgálják őket. Érted? Az összes szociális ember az elnyomókat szolgálja. Érted? Ha ott dolgozol az elnyomóknál. Jó, lehet, hogy már nyugdíjas valaki. Hát akkor meg ott dolgoztál. Tehát azáltal, hogy elérik még folyamatosan, hogy egyre többen az elnyomókat szolgálják a szociális emberek közül, egyre nagyobb arányban, hát gondold végig, 2000-től a vállalkozások egy nagyon nagy százaléka tönkrement. Tönkrement, azóta még kevesebb 2020-tól a vállalkozók száma. Tehát szépen, fokozatosan eléri, hogy azok is, akik vállalkozók voltak, kiszolgálják az elnyomókat. Szolgálják az elnyomókat. Érted? És ezáltal érik el, hogy egyre nagyobb hatásuk legyen a Földön, mert egyre többen szolgálják őket. Tehát itt ez a kulcs ebben a kérdésben, hogy mikor fogsz az elnyomók szolgálatából kiszállni. Ahhoz nyilván kellene egy stabil vállalkozás. Mi lehet stabil vállalkozás? Én sok mindent láttam, rengeteg céggel voltam kapcsolatban régebben. Láttam azt, hogy milyen lehetőségek vannak, látom is, hogy milyen lehetőségek vannak. Igazából egy átlag embernek egyetlen lehetősége van. Az, hogy használja a száját. Ez a lehetősége. Ki az, aki utál beszélni, azt tegye már föl a kezét. Oké, senki nem tette föl, tehát akkor mindenki legalább nem utál beszélni. Jó? Ki az, aki esetleg szeret is beszélni? Ezt tegye fel a kezét. Oké, köszönöm szépen. Jó, a többiek nem utálnak, nem szeretnek. Jó, oké. De az is jó, mert legalább nem utálnak beszélni. Szóval, én 87-ben lettem vállalkozó, és azóta én a számmal keresem a pénzt. 87 óta. Érted? Hogy lehet szájjal pénzt keresni? Úgy, hogy az ember meggyőződik valamiről, hogy neki jó, neki saját magának, és azt ajánlja másnak. Ennyi. És képzeljétek el, 87 óta valami érdekes módon nem ugyanazt ajánlom. Nem. 87-ben is mást ajánlottam, 91-től is mást ajánlottam, 93-től is mást ajánlottam, 94-től is mást ajánlottam. Azt mondja, hogy volt még? 2000-től is mást ajánlottam, 2000-től, igen. És 2010-től is mást ajánlok az embereknek. Miért? Gondold végig, egy olyan ember, aki használja az agyát, az mindig megtalálja a lehetőséget, amivel tovább léphet. Aki nem találja meg, aki nem használja az agyát, az sosem találja meg a lehetőséget, amivel tovább léphet. Most, hogy miért kell tovább lépni, az a részletkérdés, mert sokféle okból lehet tovább lépni. De a lényeg az, hogy az ember
időben tovább lépjen. És ha az ember nem tud gondolkodni, miért? Mert nem kell használnia. Hát az nem tud gondolkodni, akinek nem kell használnia a gondolkodást. Hát az nem talál lehetőséget, hogy tovább lépjen. És akkor megmarad annál, ha bányász vagyok, akkor én ahhoz értek, akkor miért zárták be a bányákat? Voltak ilyen emberek. Tehát tovább kell lépni. Aki tud gondolkodni, az talál következő lehetőséget. Méghozzá időben. Oké? És itt megtaláltuk, képzeld el, 2010-től megtaláltam a világ egyetlen olyan lehetőségét, amire a legnagyobb a kereslet eddig életemben. Érted? Pedig 87-től én azzal keresem a pénzemet, hogy beszélek. Régebben úgy volt, hogy csak egy embernek beszéltem, most már sok embernek beszélek. Sőt, interneten is beszélek, úgyhogy tízezrek nézik. Érted? Tízezrek. Tegnap is voltunk egy helyen, és akkor oda jött hozzám egy ember, ugye játszinték ott voltak, oda jött hozzám egy ember, hogy honnan ismerem önt. Érted? Tehát gyakorlatilag bárhova megyek, ahol ott van 40, 50 vagy 100 ember, többen megismernek. Tehát tízezrek néznek. És ami annyit jelent, hogy nyilván abból, hogy egyeseknek beszéltem régen, egy embernek, aztán utána oda jutottam, hogy már egyre több embernek tudtam beszélni. Most már mondom, tízezreknek tudok beszélni. Semmi gondot nem jelent. Hát most gondold végig, az ember fogja kezdetben úgy csinálja, hogy megtanul dolgokat. Láttátok a házigazdákat? Ők is tudnak beszélni. És ők is azzal keresik a kenyerüket, hogy beszélnek. Miről beszélnek? Arról, ami nekik tetszik. Ugyanúgy, mint én. Arról beszélünk, amire tetszik. Mi az, amit csinálunk? Erre nyújtunk tudást. Érted? Arra, hogy az emberek ezeken a területeken minden körülmények között tudjanak boldogulni, a mindennapokban tudjanak boldogulni. Erre adunk képzést. Most ez a terület van. Önmagaddal való bánásmód, az egészséges életről tanulunk. Tehát, hogy ha beteg valaki, akkor hogyan legyen egészséges, ha egészséges, hogyan maradjon egészséges. 6. hónapja, hogy mutassam így, 6. hónapja tanuljuk. Érted? 30 óra egy hónap. 30 óra képzés. Mindig azonos időben. Minden szerdán 6 órától kezdődik, 9:45-ig. Minden vasárnap kezdődik fél öttől 8:45-ig. Egy vasárnap kivétel, minden hónapban van egy, 11 órától 6 óráig tartó képzés. Havonta egyszer, tehát 12 egy évben. És tök mindegy, hogy mi van, ha nyár, ha tél, ha tavasz, ha ősz, mit csináljuk. És ezután is, a szünet után képzést tartok. Ez nem képzés, ez tájékoztatás. Oké? Okay. Ez nem képzés. A képzés azt jelenti, hogy módszereket tanulunk, hogy ezeken a területeken könnyedén boldoguljunk. Mert ezeken a területeken tudással könnyen lehet boldogulni. Tudás nélkül nehezen lehet boldogulni. Vagy nem is lehet boldogulni. És miért csináljuk? Két okból. Egyik ok. Gondold végig, minél tudatlanabbak az emberek, hova jutna? Hogy fogják magukat érezni? Mi lesz a gyerekeiddel,
unokáddal, meg veled, ha még nem olyan korú vagy. Mi lesz veled? Érted? Mondom a nyugdíjból élőknek, jó? Mit csinálnál akkor, ha mondjuk évente lenne olyan infláció innentől, mint volt mondjuk egy évvel ezelőtt? Mert akkor volt, vagy 27%-os infláció éves szinten. És mit csinálnál akkor, hogyha évente lenne körülbelül 27%, már pedig ilyenekre számíthatsz innentől? Hogy fogsz megélni a nyugdíjadból? És a nyugdíjas is tud beszélni. Beszélni a néma nem tud. De képzeljétek el, még néma tanulónk is van. És mit csinálunk? Azt csináljuk, hogy az a tudás tetszik. Tudod, miért tetszik? Mert használható. És beszélünk arról, hogy gyere ide közénk, egy közösségbe együtt tanulni. Érted? Hogy jobb legyen az életed. Erről beszélünk. Miért? Azért, mert azt szeretnénk, hogy az emberek boldoguljanak az életükben. Érted? Ezt szeretnénk. Mert különben milyen világ lesz, ha az emberek az elnyomókat szolgálják? Egyre rosszabb és rosszabb. Ki kellene lépni ebből az elnyomó és szolgálatból, érted? És vállalkozónak kell lenni. És meg lehet belőle bőven élni, hogy beszélsz másoknak arról, hogy jöjjön ide tanulni. Érted? Jobban meg lehet élni, mint a vállalkozásodból. Mert mindig az a lénye, hogy hó végén egy vállalkozónál mennyi marad. Nem az a lényeg, hogy ó, hát 100 millió bevételem volt. Jó, és mennyi volt a kiadásod? 98 millió. Érted? Hát akkor csak 2 millió maradt. Hát az édes kevés. Jó, lehet, hogy egy alkalmazottnak azt mondaná, hogy jó, de jó, hogy annyi maradt. Oké? Hát gondold végig. Nálunk, akik itt azzal keresik a pénzüket, hogy beszélnek arról, hogy mi mit szeretünk, alig van költségük. Alig. Érted? Pár ezer forint, vagy pár tízezer, egy-két tízezer forint. Érted? Ennyi a költség. Ráadásul vállalkozásban leírható ezek a költségek. Költségként. Érted? És még a nyereséget is csökkentik. Tehát tök jó. Más vállalkozási formának nincs ilyen alacsony költsége. Minden ki van dolgozva, hogy mit mondják, hogy mondják, mit csinálj. Érted? Minden ki van dolgozva. Nem kell kitalálni semmit. De tehet, hogy te szeretsz beleszakadni a munkába. Én ezt el tudom fogadni, semmi gond nincs ezzel. Csak elég nagy butaság. Tehát mondom, gondold végig, ha mi nem dolgozunk azért, hogy az emberek tudatosodjanak, egyre több tudásuk legyen az élet és az ember működésével kapcsolatban, hova jut ez a világ? És ez gyorsul, hogy hova jut. Várhatóan, ha így halad tovább, 2035-re jutunk oda, hogy ezt az emberiséget befejezik. 2035. Nincs messze. Befejezik ezt az emberiséget. Ki? Hát az isteneink, az Isten. Ha te egy Istenbe hiszel, akkor az Isten. Befejezi. Érted? Mint amit már csinált, vagy hatszor itt a Földön. Érted? Már volt ilyen. Mert ez az emberiség így, ahogy van, tokkal vonóval, 4500 éves. És az első emberiség másfél millió évvel jött ide a Földre. Másfél millió évvel. Hova lett az előző? És nem egy volt. Hova lettek? És ez tény, utána lehet nézni. Csak az iskolákban még nem ezt tanítják. Hogy butuljanak az emberek.
Hogy azt higgyék, hogy azért születtek, hogy egyenek, igyanak, jól és szórakozzanak. Hát gondold végig, csak egy dolog, még itt befejezőként, hogy hova lett az a dolgosság, amilyen dolgos volt a magyar? Hova lett? Hova lett? De a magyar nép az egy dolgos nép volt. Hova lett? Hova lett? Oké? Egy dolog. Jó? Köszönöm szépen a figyelmeteket, visszaadom a szót a házigazdáinknak, szeretlek benneteket, sziasztok! Köszönjük Szedlacsi Miklós mesterkócsnak ezt a csodálatos és információban gazdag képzést, nem képzést, hanem bemutatót, de hát ezt sokszor képzésnek is tekinthetjük. És szeretném megköszönni, hogy mi lettünk a mai nap házigazdája, ezen a szép helyen, Egervárom. Említette, hogy a beszéd. Na most visszanyúlva egy kicsit a múltba, most már tudom, hogy életem egyik legjobb döntése volt, hogy csatlakoztam a PPH-hoz. Miért? Hát azért, mert mi ugye 2001-ben ismerkedtünk meg, viszont volt nekem egy előzmény életemnek, egy előző korszaka, úgy lehet mondani. Úgy képzeljétek el, hogy ha visszahallgatnátok, hogy visszanéznétek, nincsen videó, nem készült, de ha visszanéznénk általános iskolába, ott én szerettem szerepelni, jól éreztem magam, vidám voltam, minden rendben volt. Jó, nem, biztos, hogy nem egy emberrel tudtam beszélni, de nem volt gond a szerepléssel. Bekerültem középiskolába, egy olyan osztályközösségbe, ahol volt 5 tanárgyerek. Aki tudja, hogy mit jelent az 5 tanárgyerek egy osztályba, aki itt bólogat, akkor az tudja, hogy olyan szintű elnyomásba részesítették a többi gyereket, mert ugyanabban az iskolában tanítottak a szüleik is, mint tanárok, és ők voltak mindegyiknek Jani volt a neve, Jani 1, 2, 3, 4, 5. Tehát azt hitték magukra, hogy ők a Janik. És olyan szintű elnyomásba részesítettek gyerekeket, engem is, hogy eltelt szerintem fél év vagy egy év, és nem bírtam megszólalni. Kimentem mondjuk felelni az osztályba, hogy a történelem órán vagy magyar órán kihívták a gyereket felelni, nem tudtam megszólalni, csak hebegtem, habogtam, és akkor az önbizalma egyre nőtt, ugye gondolhatjátok. Ahhoz képest most itt vagyok, és tudunk beszélni, és ketten vagyunk, és ezt Szedlacsi Miklósnak köszönhetem. És még akkor sorolhatom a listát, hogy milyen elnyomásba volt részem az életbe, viszont innen visszanézve, köszönöm a fentieknek, oda visszamenve gondolatba azt átélni újra, hát nem volt egy csodálatos élet. Nem volt egy csodálatos, gyönyörű, szabad gyerekkor, mert minden nap gyomoriteggel mentem iskolába, középiskolába, és nem a tanároktól aggódtam, meg nem attól a tananyagtól, ami ott volt, hanem attól az 5 idiótától. És az minden nap, akik olyan lelkületű gyerekek voltak, hogy nem hunyászkodtak meg, és nem álltak be a sorba, és nem álltak meg, hogy akkor na, nyomjuk el a többit is, akit még nem nyomtak el. Az olyan lelkületű gyerekek, hát nagyon rosszul éreztük magunkat. És egyre lejjebb kerültem, odáig kerültem, hogy hát azon gondolkodtam, hogy mit keresek én itt? Nem az iskolában, a világon. Ehhez hozzájött az, hogy a szüleim biztos azért, mert nem önhibájukból, nyilván ezzel lehetne beszélgetni, de nem tudtak önmagukkal jól bánni, és nem tudták párkapcsolatukat jól kezelni, és ez mind odáig süllyedt, hogy apám alkoholista lett. Most azt, hogy miért, mai napig kristálytisztán nem tudom, csak sejtem vagy gondolom, de ebbe sok minden belejátszott. És most akkor képzelje mindenki, aki nézi a videót, hogy egy rossz osztályközösség, amit az a legenyhébb kifejezés, hogy rossz, ahol folyamatosan minden nap elnyomják az embert, engem is. Egy alkoholista szülő, hogy úgy megyek haza, hogy nem tudom, hogy mi vár otthon. Nem foglalkozott velem nagyon.
Édesanyámmal sem. És bennem volt az, hogy körülnéztem a világba, hogy valami dolgom van itt a világba, és nem adtam föl. Láttam körülöttem gyerekeket, akik föladták, vagy elmentek abból az iskolából, vagy hát olyan is volt, aki majdnem az életének vetett véget, olyan elnyomást képzeljetek el, tehát nem olyan elnyomást, hogy rosszat szóltak, hogy te hülye vagy, nem. Azt tettek be és mutatták. Egy osztálykirándulást el sem mesélek, mert az tényleg horror volt. És onnan nem adtam föl, és itt állok, és 2001-ben már nem otthon laktam, munkahely miatt elköltöztem otthonról, és 2001-ben ismerkedtünk meg, és arra is büszke vagyok, hogy mi együtt vagyunk, mert sok emberre beszélgetek, mert szeretek beszélgetni mostanában, és már gratulálok azoknak az embereknek, akik párkapcsolatban együtt élnek, mint család. Ők meg csodálkoznak, hogy miért. És elmondom nekik, hogy azért, mert nagyon kevés a egybe működő család mai nap, és gratulálok nekik, viszont mi se úgy éltük el 2001 óta a párkapcsolatunkat, hogy chili-willi happy day volt minden, hanem nem adtuk föl. Tehát olyan mélységekbe kerültünk, amit biztos vagyok, mert beszélgetek emberekkel, hogy a 70-80%-a föladta. Mondok egy példát. Fölépítettük a családi házunkat, és akkor fölvettük a csodálatos devizahitelt, és nem azért nem fizettük, mert nem tudtuk, hanem mert ki akartunk állni az igazunkért, csak rájöttünk, hogy túl nagy volt a szembeszél. És ott álltunk, hogy több milliós plusz adósság volt a hitelen fölül, és akkor tudjátok, az a pingvin effektus, hogy na most akkor mit csináljuk, nincs megoldás. Ez nem segítette a párkapcsolatunkat. Már volt két gyerekünk, két lányunk, most is vannak, de már akkor is voltak. Amikor a hitelt ugye beelmentünk, és már nem fizettük. Nem adtuk fel, mi éreztük, hogy valami dolgunk van itt a világban. És olyan életet éltünk mi otthon, hogy úgy mentünk haza, hogy most akkor havonta 3-4-szer biztos téma volt az, hogy menjünk széjjel, nincs értelme az egésznek. De nem ment. Tehát kiálltunk azért, hogy igenis maradjunk együtt. És ez 2001-től 2017-ig terjedt az időszak, amikor kerestük a kérdéseinkre a megoldást, de nem találtuk. Semmit nem találtunk. Jártunk mi mindenféle szellemiség, képzés, látó, energetikai gyógyász, a magyarság, magyar, tehát a magyarok szövetség, ez minden helyen voltunk. Mindenhol elmondták, hogy mit csinálunk szarul, mindenhol elmondták, hogy mit kéne csinálni, hogy hogyan, azt ez kimaradt. És akkor megismerkedtünk Szedlacsi Miklóssal, és neki köszönhettem, bármi is el fogja mondani, hogy itt állunk, egybe vagyunk, jó a családunk, családi életünk, a devizahitelből is kijöttünk, én fölépítettem magam abból az elnyomói környezetből, ahol már nem tudtam, hogy én miért vagyok a világon, és minden nap sötétet láttam, mert hazamentem, mit láttam, egy alkoholista apát, akit nem is nagyon láttam, nem is nagyon foglalkozott velem, azt sem tudtam, melyik iskolába járok. És itt vagyunk, és megtanultuk ezt a 10 életterületet, inkább úgy mondom, elkezdtük megtanulni, és most már jól kezeljük. És 2001-től 2017-ig körülbelül úgy néztünk ki, mint van az a puzzle játék, amely egymásra lehet rakni a papírlapokat, mint amikor a puzzle játék, hogy a szeles udvarra így kiöntenénk. Tehát körülbelül így voltunk a fejünkbe összekavarodva, és Szedlacsi Miklós tette rendbe a fejünkbe. Azzal, hogy miért vagyunk itt a világon. Mi a dolgunk itt? És rájöttem arra, hogy hát akkor valamit kéne tenni, és kiálltunk a kapcsolatunk mellett is, hogy igenis meg kell csinálni, és megérte. De Szedlacsi Miklósnak köszönhetem, senki másnak. Előzőleg kapcsolatban voltunk sok emberre, senki nem tudta ezt megtenni, nem is akarták szerintem, nem is tudták, nem volt tudásuk. Szedlacsi Miklós ezt megtette, de nem úgy, hogy ránk parancsolt, hogy ezt, hanem a tanítása által mi tettük meg ő tanácsára, viszont megfogadtuk azokat a tanácsokat, amik ő mondott. És így lett. Így állok itt, így tudok most már beszélni, onnan, hogy nem tudtam beszélni, mert elvesztettem valahol. Úgyhogy én azt figyeltem meg, mi emberekkel beszélek, hogy kétféle ember van a világon. Egyik, aki kifogásokat mond, másik, aki megoldásokat keres. Tehát valaki kifogásokat keres, hogy na, én nem, mert ilyen voltam múltam, olyan voltam múltam,
Ilyen gyerekkorom volt, olyan gyerekkorom volt. Én meg tudom, hogy az csak kifogás. Vagy nem is akarja azt egyszerűen felismerni, hogy igenis oka volt annak, igenis van lehetőség megoldást keresni, és van egy ember, aki ezt meg tudja mondani. Sok ember ettől fél. Úgyhogy én hálás vagyok Szedlacsi Miklósnak, hálás vagyok vezetőinknek, hálás vagyok ennek a közösségnek, úgyhogy mindenkinek csak azt javaslom, hogy hajrá, nem kell félni semmitől. Nekem is az életem egyik legjobb döntése volt, hogy csatlakoztam a PPH-hoz. Nekem, összehasonlítva Ferencem, még nem találkoztunk, önmagammal és a párommal volt úgymond egy olyan életfeladatom, hogy nem, én először nem jó döntést hoztam. Nem ismertem eléggé önmagamat, és nekem megmondom őszintén, volt egy előző házasságom, és itt megtanultam, hogy mik az okokozati összefüggések, hogy mi miért történt. Hát én nekem elég volt akkoriban már így az okokozati összefüggést úgymond megtalálni itt a tanítás által, hogy gyakorlatilag nem akartam ugyanazt megélni, mint édesanyám. Tehát, hogy sok mindenem ment keresztül, és gyakorlatilag elég volt nekem egy mondat, hogy egy olyan családba kerültem, hogy hasonló élethelyzetet kellett volna megélnem. Tehát én szerettem akkor is szabad lenni, hogy nekem ne mondják meg azt, hogy kivel barátkozzak. Láttam egy olyan úgymond jó anyagi körülmények között, tehát azt nem tagadom, hogy az emberben az, hogy akkor életemben nem kellett volna hitelt felvennem, viszont boldogtalan életem lett volna, mert nem lehettem volna önmagam, nem kaptam volna fejlődési lehetőséget akkor abban a párkapcsolatban, és ezt akkor időben felismertem. És Ferenccel, amikor megismerkedtünk, utána, tehát azt becsültem benne, hogy én igazából még sokat vártam, egy jó egy évet, mert én nem akartam. Tehát én akkor a csalódás volt a részemről, az első párkapcsolat, és eléggé megviselt, mivel ugye nálunk a családi mintában nem volt ilyen, és először próbáltam küzdeni, érted, aztán rájöttem, hogy, és itt is összeállt a kép, hogy nincs értelme. Tehát az, amikor egy ember igényli a szabadságot, és nem a másik oldalról meg gátolják ebbe, mármint olyan szempontból, hogy a fejlődési lehetőség szempontjából, hogy igényem legyen arra, hogy folyamatosan tanuljak, ez ott nem volt meg. Csak akkor nem tudtam ezt megfogalmazni. És utána összeismerkedtünk, olyan kitartóan várt rám tényleg egy éven keresztül, mert én nem akartam őt becsapni, tehát hogy ahogy így együtt fejlődtünk és sokat beszélgettünk az elején, én minden tiszteletem az övé, hogy ezt így segített nekem orvosolni az életembe, hogy ezt így felül tudjam írni, és ahogy fejlődtünk együtt, gyakorlatilag, hogy találkoztunk a PPH-val, felismertük ezeket a rossz döntéseinket, az okokozati összefüggéseinket, és ezáltal, hogy tanulunk, egyre jobban tudunk viszonyulni, és egyre jobb döntéseket tudunk hozni azáltal, amit tanulunk itt. És ez benne a szép, hogy ott vannak a gyermekeink, ők is felünk tanulnak, és ők is látják ezeket, hogy ne essenek ugyanabba a hibába, még időben megcsípjék azokat, hogy megfelelő önismerettel rendelkezzenek, pont azért, hogy ne ugyanazt az életet éljék. Tehát mindig, ahogy a generációk is változnak, itt látjátok, hogy gyakorlatilag másra van szükség. Egy más hozzáállásra, más döntésre, és ez az, amit megkapunk itt a 10 életterületen, a PPH-nak köszönhetően ebben a közösségben. És abban látom még itt, hogy csodálatos, hogy itt tanulunk, hogy a közösségben emberek egymásnak tudnak utakat mutatni azáltal, hogy most elmondjuk azt, hogy nyilván furcsára hangzik meg, hogy mélypontokat éltünk meg. Viszont az, hogy van megoldás. Tehát erre kell, hogy biztassuk egymást, hogy igen, van kiút. Tehát, hogy nem csak rossz létezik, hanem kell, hogy legyen a támogatás, az egymás iránti támogatás. És az, hogy még egyáltalán létezik ilyen. Mert valóban a külvilágban közömbösséget látunk az emberek egymásfél. Tényleg egymás mellett ülnek, és a telefont forgatják, vagy nézik a híreket, lehúzzák. De mi van a beszélgetésekkel, a közös témákkal, hogy igen, és vagy mondjuk az őszintességgel mi most megnyitunk. Félnek, mert nem merik kimondani, mert otthon tartom. És mi van akkor, azzal már előre jutunk, hogy én elmondtam ezt, és más esetleg még időben megcsip egy szikrát, hogy hoppá, hát én nekem akkor ez így nem jó.
De már ott vagyunk, hogy akkor egy-két életet megmentettem, hogy ne essen bele abba a hibába, abba a negatív spirálba, amiben esetleg mi belestünk. Tehát kívánom, hogy ne éljetek meg olyan mélypontokat, akár amit mi elmondtunk, és így megnyíltunk, hogy ezt így kívánom, hogy sokan megtanulják, hogy közösségen egymás erősítve, és ezeket az életterületeket megtanulva a jövőképünk boldogabb legyen. Már első körben, mint nők, a gyermekeink jövője miatt is fontos ez, hogy mi milyen anyaként, hogy működünk, nagymamaként, hogy működünk, hogy azokat a hibákat, amiket így láttunk, családi mintáinkat, ne folytassuk, hogy még időben legyen. És ezt kívánom mindenkinek, és erre hívlak benneteket, hogy akik itt kitartóan tanulnak, jelentősen jobbá válik az életük, arról számolnak be, és ettől csodálatos az egész. Itt már nem azt látjuk komor arcokat, hanem egyre mosolygósabb és boldogabb arcokat, és ez fontos, hogy éltessen bennünk. És ezt kívánom mindenkinek, hogy megoldást találjon. És azért azt javaslom neked, hogy ne halogass a Nyílt Akadémiánál a tanulás most, és biztos, hogy te sem fogod megbánni, kezd el. Ahogy mesterünk elmondta, minden szerdán és vasárnap este havonta átlagosan 30 óra képzésünk van. Ennek az értéke, ahogy a piacon körülnéztünk, havi 200.000 forint értékben, és kapsz tudást, a mindennapokban használható tudást, és ember és életjobbító képzést. De most akciósan mindössze 19.700 forintért van erre lehetőséged. Sőt, a második hónaptól ez csak 12.500 forint, ráadásul most ingyen kapsz egy szabad életet eredményező jövedelemszerző lehetőséget is. Ha megteheted, próbáld ki 3 hónapra a tudást, most csak 44.700 forintért, és azt kívánom, vagy ezzel búcsúznék, 3 idézettel készültem. Az erőnek az a gyengéje, hogy csak is az erőben hisz. Hát mi itt a közösségben hiszünk, és a szeretetben. Nem, és az igen kurta szavak, viszont megfontolást kívánnak. Tehát a döntés a te kezedben, a szabad választás. Aki mindig azt teszi, amit akar, ritkán teszi azt, amit kell. Tehát ez a fontos, hogy érezzük azt az elköteleződést, azt a hitet megérezzük, hogy igen, van kiút. És ezt kívánom mindenkinek, hogy jó döntést hozzon, és szeretettel várjuk a közösségünkbe. Amennyiben szimpatikusnak tűnik számodra az ajánlatunk, személyes részvételed esetén most egyszer betekinthetsz a szünet után lévő coachképzésünkbe. A szünet után egészségteremtő 6 coachképzésünk lesz, amelyre szeretnél, akkor részt tudsz venni, és várunk szeretettel. Ha úgy látod, hogy nem érdekel az ajánlatunk, akkor örülünk, hogy részvételeddel megtiszteltél minket, és akkor elköszönünk tőled. Most pedig 30 perc szünet következik.